und erzählen von der Organisation. Die soll bilden und erziehen unsere Generation. Wir sind alle hier so frei, wir sind alle hier so deutsch, wir sind alle hier so jung, wir stehen alle hier dabei. Warum wollen denn die Jugend anderen Ländern ihre Tugend nicht verändern? Nur ein Streber geht vorüber anderen, aber wir sind alle freie deutsche Jugend. 1, 2, 3, die beste Partei. Az IFA Wartburg 1.3-as alsó középkategóriájú személygépkocsi 4 ütemű ottomotorral felszerelve hagyomány és új technika ötvözete. A kocsiszekrény bevált alapkoncepcióját felértékeli a részletekben eszközölt módosulások sora. Sziasztok, üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában. Ha figyelemmel követitek videóinkat, akkor tudhatjátok, hogy már többféle keleti klasszikust hoztunk el nektek. A púpos Wartburg és 353-as kocka után most azok utódját, az 1.3-as mutatjuk be nektek. Na, emelkedőt megnézzük, mennyire bírja. Visszakettő padlógáz. Megy ez, kérem, megy ez. Nagyon jó. Figyelj, semmi kopogás, nem? Pedig elég vacakúton. Sziasztok! Berényi Zsolt vagyok, az Oldtimer Automobil Kft. Ügyvezetője, tulajdonosa, és a Klasszik Kaszni mai adásában egy nagyon szép Wartburg 1.3-as személygépkocsit szeretnék nektek bemutatni. A Wartburgnak ez a 1.3-as modellje, ez a NDK, hát igazából megszűnése előtti évekre tehető az utolsó pár évben a gyártása. Szerettek volna egy kicsit a Wartburg márkán javítani a NDK-s kollégák, így a Volkswagen Golf 2-esnek a motorja licenszét megvásárolták, és építették be ebbe a csodaszép karosszériába. De ahhoz, hogy a Golf motor beférjen, igazából némi átalakításra volt szükség a motortérben, mint akkor már a külső részekben is, úgyhogy így alakult ki ez a hát többeknek tetsző, többeknek nem tetsző, Gúj nevén sokszor múmiának is hívták ezt az autót, úgyhogy kicsit már műanyag lökhárítókkal, újabb lámpákkal, irányjelzővel, egy átgondolt, átdizájnolt beltérrel alakult ki ez az autó. Ami az érdekessége, hogy ezt csak 88 decemberétől 91 áprilisáig gyártották ezt az autót, tehát viszonylag kevés darabszámban, 145 000 darabban készült ez az autó. Talán ezért is érdekes, hogy elfogytak ezek az autók. Azért hajlamosak voltak a korrózióra, rozsdásodtak, illetve hát a 2000-es években azért nagyon sokan használták munkásautónak is, mivel óriási csomagtartója volt, nagyon sok mindent elnyelt. Szép nagy teteje van neki, úgyhogy előszeretettel tették rá tetőcsomagtartót, létrát és mindenféle vödröt, úgyhogy előbb-utóbb ezek az autók elhasználódtak. Ez az autó egy nagyon szerencsés túlélő, ennek mindösszesen egyetlen egy gazdája volt, egy veszprémi idős házaspártól sikerült az autót megvennem egy 3 hete. Egészen pontosan 38 000 kilométer futott összesen az autó, és egész életében fűtött garázsba állt. Úgyhogy hihetetlen mód megmaradt az állapota, szinte mondhatni, hogy újszerű. Gyakorlatilag sérülve soha nem volt, rozsdásodás nincs rajta, hátul van egy-két pici horpadás, de ezen kívül egy teljesen új állapotú autóról van szó. Az idős házaspár nagyon szerette megóvni a dolgait, hihetetlen módon figyeltek arra, hogy nehogy valami sérülés vagy kis kalsz legyen rajta, úgyhogy újkorában vettek rá egy bútor kárpit anyagból készített üléshúzatot. Ez még a kanizsa bútor időszakból ismert ilyen csíkos üléshúzat, ami nagyon jól megvédte az üléseket, de mindezt megfejelték még egy igazi báránybőr első üléseket tett húzatra, ami aztán végképp azt a hatást érte el, hogy egyáltalán nem kopott az autó ülése, és mondhatni, hogy szerkezetileg is olyan, mint egy új autóba ülni. Talán még ami érdekesség, hogy ilyen kis matricák, mint például a váltónak, a sebváltónak a kulisszáját mutató, hát gondolom újkorában rárakasztott matrica, a mai napig nincs leszedve róla, tehát ott látható igazából látótérben kicsit zavaró is, de hát sokan úgy voltak vele, hogy őket ez nem érdekli, és ez így megmaradt. Ami még érdekessége az autónak, hogy
A csomagtartója teljesen érintetlen. Ez azt jelenti, hogy se az emelő, se a pótkerék soha az életben nem lett bele kivéve. Józsi bácsi és Magdénin elmondása alapján igazából még krumpliság se nagyon volt a hátsó csomagtartóba, mindösszesen 1-2 ásványvizet szállítottak vele. Nagyon-nagyon vigyáztak az autóra. Hát a hátsó ülése nagyon volt használva, mert felnőtt lányuk már akkor kevésbé használta az autót a hátsó ülésen, mikor ez az autó előbb megkerült. Szintén érdekessége, hogy a kocsi úgy került hozzám, hogy a idős házaspár lánya keresett meg engem, hogy olvasta a tevékenységemet, az oldalamat, és hogy szeretné, hogy az autó egy nagyon jó helyre kerüljön, és hogy szeretnék, hogyha én venném meg ezt az autót tőlük. Volt egy kis megbeszélés, személyes találkozás, és hát az autó állapotát tekintve egy nagyon gyors megegyezés történt, úgyhogy így boldog tulajdonosa lettem ennek a gépjárműnek. A lánya még elmondta nekem, hogy a NASZ ajándékuk az volt, hogy ezt az autót kölcsön kapják az édesapjától, és hogy ezzel mehettek el NASZ útra, úgyhogy még a kedves lányának is egy kedves történet fűződik az autóhoz. Környezetvédelmi szempontból már természetesen sokkal jobb volt, mint a korábbi kétütemű változata, és ezt még tovább fokozta azzal az első tulajdonosa, hogy amikor az autó új volt, lehetett rá kérni utólagos katalizátort, hogy a gépkocsi környezetbarát termékű autó legyen, úgyhogy ezt Józsi bácsi szeretettel be is rakatta az autóba, úgyhogy az autó most már olmozatlan benzinnel működik, amit ide külön föl is ragasztottak a benzinbetöltőhöz, hogy nehogy véletlenül olmos benzint tankoljanak, amikor még volt. Úgyhogy a kisöreg hihetetlen módon figyelt ezekre a dolgokra is. Tovább érdekessége, hogy Józsi bácsi vezető volt, raktárvezető volt, és neki volt céges autója, úgyhogy a Warburg az neki csak ilyen templomba járós, illetve hétvége autónak használta. Ezt mosolyogva mondta is, hogy hát ez azért ilyen állapotú autó, mert ezt csak kizárólag templomba járásra használták, ami persze nem igaz, hanem inkább csak ilyen rövid nyaralásokra, Balatonhoz, illetve többször voltak fel Ausztriába, Bécsbe, szerettek oda vele járni. De hát mivel Veszprémben laktak, ki közel volt a nyugati határ, úgyhogy a kilométerek így sem nagyon mentek az autóba. Hogy mondjam, hogy bizalmas, meghitt viszonyban vagyunk. Szerintem koncentráljunk a vezetésre, nagyon jó volt a Kossuth Rádió, köszönjük szépen. Próbáljuk ki ezt a Super 1.3-as technikát. Én ezen tanultam vezetni 1996-ban Juhász Peti bácsinál, aki mindig azt mondta, hogy Zsata, induljunk meg, mi nagyapa. És ezzel tanultunk. Nem csak én, hanem az összes barátom. Na, az autó amúgy nagyon jó vezethető, különben mivel újszerű állapotú, tehát annyira jó az úttartása, mint egy új autónak. Szépen veszi a sebességeket. Kicsit a tető az alacsonyan van nekem, mert hozzáér a fejem a tetőkárpithoz. Pedig 180 cm vagyok, nem vagyok olyan túl magas, de motorja az nagyon szépen jár. Szuper ez a kis ledes benzin szintmérő, amit ennél a típusnál meg a Trabantoknál alkalmaztak. Az 1980-as évek vége felé az IFA termékei már bőven előregettek, és arra jutottak, hogy valamit újítani kellene. Így született meg például az 1.1-es Trabant és az 1.3-as Wartburg is. Mibe különbözik ez például a 353-as szériától? Hogyha közelebbről megnézzük, láthatjuk, hogy új műanyag lökhárítókat kapott, átdolgozott fényszórókat és egy hatalmas első indexbúrát. Az oldalsó az itt található a kitámasztott sárvédő mellett. Ha végigjövünk az autó oldalán, akkor megfigyelhetjük rajta Wartburgokra jellemző idomokat, viszont a fenekénél megint egy apróbb újítást, ismételten műanyag lökhárítót és átdolgozott, újfajta szabványnak megfelelő lámpabúrákat találunk. De nézzük meg, hogy az utastérben milyen változások történtek. A 353-asokhoz képest az utastérben is történt némi változtatás. Igaz, mondjuk az ajtónyitó az ugyanolyan, mint a korábbi szérián, viszont a teljes műszerfalat átdolgozták, a műszercsoport is kicsit más, és
elég tágas, utasok számára is, és tárolás szempontjából is kifejezetten előnyös, mert az anyós oldalán is van egy, hát nem kesztyűtartó, viszont egy tároló rekesz, ami a sofőr, hát a bal térdénél is megtalálható, úgyhogy bőven el tudunk benne helyezni dolgokat. Váltó az a kormány mellől középre került, ez amúgy egy 4 fokozatú manuális, aminek mind a 4 fokozata szinkronizált. De nézzük meg, hogy hátul mennyi hely van. Ugye az első biztonsági övek, azok görgősek, vagy hogy szokták ezt mondani, nem tudom. Viszont ha hátra beszállunk, és nem tudunk beszállni, ha kinyitjuk az első ajtót, és lenyomjuk a pöcköt, akkor tudjuk csak kinyitni az ajtót. Itt fordítva működik, mint a legtöbb autón. Na szóval, hogyha beszállunk, ugye az ajtón van egy kartámasz, ablaktekerő, hamutartó. Hát én vagyok 173 centi, én tök jól elférek, szerintem el is tudnék benne feküdni. A kalaptartó a 353-asokhoz képest nagyobb lett, tehát itt is nagyobb a helykínálat. És akkor nézzük meg a csomagtartót, amiről a Wartburgok híresek voltak. No hát itt van ez a fantasztikus méretű csomagtartó, amiben igazából akár 2 ember is beleférne összehajtogatva. Ezért szerették a Wartburgot, mert hát óriási csomagtartója volt. Meg lehet nézni a kárpitoknak az állapotát, meg a minőségét. Igazából ez a korábbi típushoz képest már egy jól kárpitozott típus volt. A pótkerék külön kis, hát nem is tudom, védőhúzatot kapott, ami még szebbé tette ezt a belteret. Megvan az autónak az eredeti kezelési útmutatója, benne ilyen különböző tankolások, hogy merre jártak az autóval a 38 000 km alatt, úgyhogy végig követhető igazából az autónak az életútja, meg a méterei. Itt pont van egy ilyen kis aranyosság, hogy Balaton fűszfőről Kenessére, Akarattyára, Bozsokra, Enyingre hogyan kellett eljutni. Hát régen, mikor még nem volt a GPS, akkor ez volt a GPS. Otthon megírták előre, és akkor a kedves Schmidfahrer megvezette a sofőrt, hogy merre kell menni. Szintén érdekesség egy eredeti kis keréknyomásmérő. Szerintem ez is még NDK gyártmány, gondolom az autóhoz járt. Van hozzá egy gyújtógyertya, vontatókötél, de ahogy nézem, ezt soha nem volt használva, úgyhogy vissza is tesszük a helyére. Az első segélylát az szintén bontatlan. Hát már lejárt mondjuk nem kb. 20 éve, de hát bontatlan. És a jól ismert Wartburg kongó hangját, ez szerintem felejthetetlen lenne az autónál. Remélem a kulcsot nem zártam be. Nézzük meg a belsejét. Érdekesség, a Wartburgnak fordítva nyílik a kis gombja, tehát az összes autónál, ahol lenyomjuk, akkor van zárva, ennek pont akkor van nyitva. Ezt nem tudom, hogy találták ki, de érdekessége szintén. Hát igen, itt ez a tipikus kanizsa bútor szövetből készült üléshúzat. Azt hiszem, hogy ez egy igazi 90-es évekbeli korkép. Elég sok autóban ez megtalálható volt. Ebbe érintetlen, napszívásmentes, nagyon szép állapotban van. Kalaptartót szintén meg lehet nézni, se fúrás, se pótféklámpa, semmi ilyen nincs benne. És akkor jó kis báránybőrhúzat, ami gyakorlatilag védi teljes egészében a belső kárpitozást. Érdemes megnézni a kormányt, hogy teljesen kopásmentes a kormánya, úgyhogy már ritka egy ilyenkorú autónál. Tehát azért ez most már 89-es júliusi gyártású autó, 89 szeptemberében helyezték forgalomba, úgyhogy 33 év alatt sikerült ilyen állapotban megmaradnia. Érdekessége, hogy ez még a korai típusoknál még ez kisebb ez az ajtóbehúzó, mint ami a 90-től volt rárakva. Ezt szakértők, vágyfülű szakértőknek mondom csak el, hogy érdekessége. Ajtókárpit nincs meghullámosodva, hát látszik, hogy ez nagyon esőbe, hóba egyáltalán nem volt ez az autó használva. Kongó jó hang, itt is megvan.
Nyissuk ki a gépháztetőt. Sokat ez se volt nyitogatva, mert a kitámasztónak a pöckénél semmi kopás nincsen, úgyhogy hogy látom, nem sűrűn kellett ezt kinyitni. Egy elég egyszerű motor, jól ismert Volkswagen Golf 2-esnek a motorja. Ugye mivel licensz motor volt, nem tették rá a Volkswagen logót, ezen egy IFA logó van a szelepfedél tetején, de igazából szerintem majd, hogy nem minden megegyezik a nyugat-német társával. Egy végtelenül egyszerű technika. Igazi 60-as évekbeli feeling a 80-as évek végén. Szintén érdekesség, hogy akik nem tudom, hogy mennyire ismerik a Warburgot, hogy ez egy alvázas autó, tehát a karosszéria külön lecsavarozható az alvázról, ami hát azért a 80-as évek végén nagyon nem volt jellemző. Volkswagen bogár használta ezt előszeretettel, illetve hát a Warburgnak az összes típusa ilyen alvázas volt, úgyhogy annyiból jó volt, hogyha az autó sérült, vagy mondjuk elrohadt, akkor annól lehetett kapni vadonatúj karosszériát, amit egyszerűen átcsavaroztak az alvázra, és már is meg volt oldva az autó. Ezt a mai világban most már nem lehet ilyet csinálni. Hát az illesztések azok olyan NDK-s, nagyon érdekes úgynevezett ahorngelb, vagy hát juharfa sárga. Az a színkódja az autónak. Közben egy tolat próbálok, úgyhogy elnézést. Kicsit párásodunk, ez a keleti autóknál megszokott, pedig a fűtés föl van rakva. Ó, micsoda technika. Figyelj, és működik. Nagyon jó. Ez a fűtés, ez tök jó. Amúgy jó, tényleg. Kapcsoltad be. Figyelj, nagyon király. És nem fázunk, pedig Nem, tényleg jó. 6 fok. Hát körülbelül. Hát igen, a dőlés a Warburgnak azért az nem biztos, hogy ezzel kéne versenyezni. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok! Sziasztok!